Üdvözlök mindenkit, itt vagyunk Kecskeméten az Agrider Zrt. Telephelyén. A mai napon kedvelt termékünket, az Affiliate Dynamics automata kormányzási rendszert mutatom be. Ez a rendszer 5 részből tevődik össze: GNSS antenna, monitor, ami érintőképernyős és Android alapú, kormánymotor 25 és 35 Nm forgatónyomatékra képes, attól függ, hogy 12 vagy 24 voltra kötjük rá. IMU, ő a dőlésszög kompenzátorunk, és van egy kormányszög szenzorunk, ami nem tartalmaz spotmétert, sokkal könnyebb a felszerelése, nem kell bonyolult rudazatokat felszerelni hozzá. A korrekciót mobil bázisámolásról, illetve mobil internetről kaphatjuk. A rendszer tartalmazza szinte az összes traktornak a kormány adapterét is. Opcióban rendelhető hozzá képad, kényelmesebb kezelés érdekében, wifi-s kamera, a traktor bármelyik pontjára fel lehet szerelni, illetve izobusz előkészítés is. További információnkért látogasson el honlapunkra.